Az elmúlt év elején került a Felcsúti Puskás Akadémia segítségével a Székelyföldi Labdarúgó Akadémiához és az FK Csíkszeredához két magyar szakember. Előbbinél Varga Károly szakmai igazgatóként, utóbbinál Lengyel Roland vezetőedzőként dolgozik. A tréner játékosként 2,5 szezon töltött Nyíregyházán, és mivel a korábbi kapcsolatai megmaradtak, csapata a megyeszékhelyen készül a román harmadosztályú bajnokság rajtjára. A csíkszeredaiak jelenleg a feljutás jelentő első helyen állnak a moldvai csoportban. Van mögöttünk egy akadémia, egyébként most adták át nyáron, öltözőkkel, konditeremmel, bentlakásokkal, irodákkal, tehát a körülmények azok nagyon jók, lehet dolgozni, az utánpótlás nagyon jó, a csapat az főként a helyi utánpótlásra és magyar kemény székely gyerekekre épül. Van kettő román játékosunk, és egy spanyol játékost igazoltunk, de az a fő cél, hogy az utánpótlásra támaszkodjunk. Az U17 ez az elit csoportba, a román elit csoportba futballozik, és jól is szerepel. Azt gondolom, hogy szép jövő elé néz a székelyföldi labdarúgás. Az elmúlt hét közepe óta Nyíregyházán készülő FK Csíkszereda már két felkészülési meccsen is pályára lépett. A Bozsik Akadémia U19-es csapatával és a megyei első osztályban listavezető Balkánnyal is 1-1-es döntetlent játszottak a vendégek. A román harmadosztályról annyit kell tudni, hogy sokkal erőszakosabb focit játszanak, belemenősebb, tehát itt a magyar focit inkább ilyen taktikusabbnak látom, technikásabb is talán, tehát én azt mondom, hogy jó mérkőzés volt mind a kettő, jó teszt volt. Most ezen a héten jön a frissítés, terhelés alatt voltunk, a múlt hét az arról szólt, azért látszott a fáradtság, kiütött, hasznos mérkőzések voltak, mindenki játszott, egészségesek vagyunk, és azt mondom, hogy ez a legfontosabb, hogy tudunk készülni továbbra is. A csíkszeredaiak szombatig maradnak Nyíregyházán. Szerdán a romániai Pusztadarócz ellen lép pályára a Városi Stadion műfűves pályáján Lengyel Roland együttese.